vállalt kötelezettség. Úgy érezzük gyakran, hogy a mi országunk vezetői igazán pontosan nem biztos, hogy ismeretében vannak annak, hogy mit vállaltunk, és milyen jogaink vannak. Úgy gondoljuk, az EU-ban nekünk sokkal több jogaink vannak és lennének, mint amivel élni tudunk. A mindennapokban a sajtóban mindig csak a le nem hívott támogatásokról van szó, ami egyébként úgy gondolom, hogy az egyik nagyon komoly problémája ennek a nem tudásnak, vagy nem akarni tudásnak, de az tény, hogyha valaki már valahova tartozik, akkor az egy nagyon fontos dolog, hogy használja ki annak a közösségnek a lehetőségeit. Magyarország hosszú ideje nem használja ki ennek a közösség adta lehetőségeit, illetőleg bizony a belső szabályainkkal nem éltünk azokkal a lehetőségekkel, amelyekre az EU alapszerződése bennünket engedett volna, predesztinált volna. Minden ország az Európai Unióban a nemzeti adottságait, a nemzeti különlegességeit, az egyéniségét, az adottságait maximálisan használhatja, élhet vele, és a nemzeti adottságai, a nemzeti tradíciói, azok oly mértékben tiszteletben vannak tartva, amelyen Magyarország különlegesen élhetett volna, és élhetne ma is. Andrea kedves, csak azért neveletlenkedem még most a gondolatmenetében, elnézést, mert hogy nekünk parancsol az Európai Unió, és nem kérdezi meg, nem vizsgálja felül a történelmi tradíciót, legyen ez az ipar, a mezőgazdaság, szokások, hagyományok, ami minden nemzetnek fontos, hogy tradicionált legyen. Ellenben erről is volt már részben egy korábbi adásunkban szó, hogy ki volt az az okos, aki itten az Amerikai Egyesült Államok mintájára Egyesült Európát szeretne összehozni, akkor itt vagy a történelmi ismeretek hiányáról van kőkeményen szó, vagy egyáltalán a műveltségi monopólium bármilyen szegmensét nézek, ott nagyon nagy gondok vannak. Nem fogja a francia feladni a tradícióját, se a spanyol, se Ködös Albion, se senki a világon. Bennünket egyedül miért... Ünnepi adásban nem szabad ugye csúnyát mondani, de azért érzékeltetni szeretném, hogy az érzelmek nincsenek háttérbe szorítva, pofátlanul egyszerűen kényszerítenek arra, hogy a saját tradícióinkat ne ápoljuk. Én csak erre röviden fogok válaszolni, mert a két kollégám nálam már még sokkal felkészültebb ebben a kérdésben. Köszönöm szépen, már is. Az, hogy velünk szemben követeléseket fogalmaznak meg, azért ez úgy szokott lenni, van egy jó kis magyar mondás, hogy amilyen az adjon Isten, olyan a fogadj Isten. Egy közösségben nem olvasunk be senkinek. Egy közösségben felhívjuk magunkra a figyelmet, jó értelemben felhívjuk magunkra a figyelmet, érzékeltetjük a közösséggel a mi gondjainkat, a mi nehézségeinket, amelyek megoldása vár ránk. És én még nem láttam olyan közösséget, hogyha valaki tisztességesen, egyenesen felhívva a közösség figyelmét a mi prioritásainkra, a mi nehézségeinkre, akkor az bántana bennünket. Az Európai Unió viselkedése az egy reakció. Az Európai Unióban ugyanazokat a tradicionális lehetőségeinket, nemzeti adottságainkat, amelyeket akár az olaszok, a franciák, az angolok, németek érvényesítenek, osztrákok érvényesítenek, azokat mi is tudnánk érvényesíteni, csak azt kell mondjuk, kénytelenek vagyunk ezt mondani, hogy az elmúlt 8 évben regnáló politikai erők képtelenek voltak ezeket az érdekeket érvényesíteni a mai napig is. Azok az előírások, amelyeket megkövetelnek tőlünk, ezek szabályok, de ezek a szabályok egyáltalán nem ellenségesek, vagy ellenkeznének azzal, hogy mi a nemzeti érdekeinket az Európai Unión belül érvényesíteni tudnánk. Márta kedves, mi a kiegészítés ez a nagyon finoman és nagyon-nagyon kultúráltan megfogalmazott sorskérdést felölelő problémához? Én nem is kiegészítést tennék, hiszen az Andrea mindent elmondott, amit el lehetett mondani. Csak egy apró kis szösszenetet. Van nekem egy nagyon kedves barátom, aki vadászpilóta volt, és egyszer azt mondta, hogy Márta, nálunk nincs olyan, hogy jobb oldal, meg bal oldal. Van lent, meg fent. És így advent idején, a szeretet idején nem illik tényleg valóban csúnyákat mondani.
de most ismét a politikus szólal meg bennem. Akkor, amikor pártállásra való tekintet nélkül ezt az országot, ezeket a javakat szétlopták, amikor egy szűk elit hihetetlen gazdagságba került, a társadalom jelentős része pedig nehéz helyzetbe, aztán még nehezebb helyzetbe nyomorba, akkor mi itt szíthatjuk az Európai Uniót, kérhetünk számon bárkin bármit, de először nézzünk már körül itt az elitnél, a politikai, gazdasági, társadalmi elitnél, hogy ki honnan indult, hova jutott, mert én úgy gondolom, hogy a rendszerváltás, mint klasszikus rendszerváltás szó, a politikai és a gazdasági újraelosztása volt ennek az osztálynak bizonyos szűk körökön belül. Nagyon szépen köszönöm a józan kritikát. A legegyszerűbb gondolkodású ember is ugyanezt érzi, ha nem is ugyanezekkel a szavakkal, de ugyanezt a minőséget sajnos a bőrén tapasztalva megfogalmazza. Tibor kedves. Köszönöm szépen. Ha megengedik, akkor én is szeretnék néhány gondolatot ehhez hozzáfűzni a programunkból. Gyakorlatilag mi azt mondjuk, hogy már a Szociális Unió, hogy mi európai magyarok vagyunk. Ez gyakorlatilag eldöntetett Szent Istvánnal, hogy mi hova tartozunk, és hova kívánunk tartozni. Nagyon fontos, mi azt gondoljuk utalni itt is a tradíciókra. Magyarország mindig befogadó nemzet volt. Mindig befogadta a nemzetiségeket. Sajnos több alkalommal ugye a magyarságot óriási csapások érték, és nagyon sokszor úgy sikerült talpra állni, gondolhatunk itt a tatárjárásra, vagy a mohácsi vészkövető időszakra, hogy befogadó nemzet voltunk, befogadtunk más nemzeteket, akik a magyar kultúrát kezdték el magukénak vallani, minden esetben. Tehát erre azért mindenképpen szeretném felhívni a figyelmet. Jobboldali barátaimmal szoktam vitatkozni, bár talán nem fontos módos oldaliságról beszélni, és mindig azt szoktam ezzel kapcsolatban mondani, hogy gondoljunk csak Erdély aranykorára, ugye a bethleni Erdélyre. Gyakorlatilag európai viszonylatban, ami akkor a világot jelentette, azt is mondhatjuk, egyedülálló volt az a vallási türelem és a nemzetiségek befogadása, ami Erdélyt jellemezte, és egyetértenek a történészek abban, hogy ez jelentette Erdély aranykorának az alapját is. Tehát ezt ne felejtsük el. Az Európai Unióhoz csak annyit szerettem volna hozzáfűzni, hogy az eredetileg egy európai szén- és acélközösségként jött létre. Utána európai gazdasági közösség lett, és az tapasztalható, azt hiszem, hogy ezt talán egy kicsit ilyen jogászként is mondom, az európai joggal foglalkozók is azt mondják, hogy egyre több területet kezd el elfoglalni az Európai Unió joga, egyre több területre türemkedik be, és utána, hogyha egy területre beteszi a lábát, akkor onnan már nem lép vissza, és egyre jobban terjeszkedik, egészen eljut akár ugye a nemzeti kultúrák szintjére, vagy az emberek magánéletének a befolyásolására is. Azt mondhatjuk, én azokkal értek egyet, és úgy gondolom, hogy a Szociális Unió egésze is, akik azt mondják, hogy nem erre jött létre egyébként az európai közösség, hanem egy olyan gazdasági egységet kívántak képezni ezzel az alkotó atyák, vagy alapító atyák, amely versenyképes a világ más nagy gazdasági térségeivel. Én azt gondolom, hogy ehhez kell nekünk csatlakozni, ehhez kell visszatérni, és kihozni a maximumot, amit Magyarországnak lehet egy ilyen rendszerben. Nagyon tisztelettel köszönöm az önök hozzászólását, kinek az identitásából, szakmai tudásából, bármilyen szakmát most felhoznánk, joguk van elmondani azokat az alternatívákat, amelyek így ennek a gyönyörű szép programnak a alternatíváit is jelenti, és én nagyon tisztelettel megköszönöm, hogy elfogadták a meghívásunkat, és ezekben a pillanatokban veszi át elnök asszony, dr. Szili Katalin, a Finn Köztársaság Fehér Rózsa érdemrend parancsnoki fokozatát, amelyet a finn állam függetlenségének 95. évfordulója alkalmából a nagykövet úr ad át, úgyhogy tisztelettel köszöntük önökkel is, az önök közreműködésével, és innen a stúdióból elnök asszonyt.
Engedjék meg, hogy egy gondolatot elmondjak Márai Sándornak a Röpirat a nemzetnevelés ügyében című írásából, és ez így hangzik. Egy nemzet igazi értelme nem csak az életforma és a nyelv, hanem a hatalomhoz, tehát a cselekvő létezéshez való szándék. A magyar nem csak horizontálisan akart nemzet és hatalom lenni Európában, hanem még inkább vertikálisan. És ma sem akar semmi mást. Kedves nézőink, nagyon tisztelettel köszönöm, hogy ezúttal is bennünket figyelemmel kísértek. Köszönöm szépen dr. Damm Andreának, nagyon szépen köszönöm. Tényleg jól esett Láng Márta asszonynak a gondolatmenetét végighallgatni, segítő szándékok gondolatmenetét végighallgatni, és hát Bezzeg Tibor úr, én kívánom mindannyiuknak, hogy ez a grémium segítse ezt a csodálatos közösséget, az Európai Unión belül Unió nemzetért, egyáltalán a Szociális Unió felcímmel, meghatározott programok végigvitelében, és én remélem, hogy itt a békesség tényleg egy elkövetkezendő remény adventje túlmutat az advent időszakon, és a hétköznapokban, a januártól elkezdődő hétköznapokban még inkább erőt nyerve valóban békét ad ennek a nemzetnek, fogódzót ad, és Isten áldásával mindenkinek egy szebb életet. Kedves nézőink, áldott adventi ünnepet kívánunk, találkozunk 2 hét múlva, viszontlátásra!